Sziasztok, én Daft King vagyok, és így új év alkalmából egy World of Tanks-os sorozatot szeretnék elindítani, de ez csak egy ilyen kisebb bevezető videó lesz, és megmutatom nektek, hogy mit hol találtok a VOD-ba. Kezdjük is el. Mikor beléptek, ugye itt vagytok a garázsba, itt láthatjátok a tankotokat, alul pedig, hogy milyen más tankotok is van. Fölül látjátok az aranyat, amit csak igazi pénzért lehet venni. Alatta van a kredit, az alatt pedig a szabad tapasztalat, az pedig minden csata után bizonyos összeget kapsz. És a fejlesztési pontból pedig tudjátok kifejleszteni a következő tankotokat. Ha kifejlesztitek itt mondjuk teljesen, akkor utána lehet a következő tankokat kifejleszteni, a 2-es szintű tankokat. Aztán van a depó, hát itt vannak a lőszerek, a felszerelések, folyócikkek, modulok, meg ilyenek. Ha rákattintottok itt a kompatibilis alatt, hogy nem kompatibilis járműveimmel, akkor itt vannak olyan dolgok, amiket már nem tudtok felszerelni tankotokra, mert eladtátok, vagy valami másokból, és ezeket itt el tudjátok, a bal egérgombbal kattintva el tudjátok adni. Aztán utána van a bolt, hát itt tudtok venni tankokat, de én ezt nem szoktam használni, mert én a rendes fejlesztésbe szoktam őket megvenni. Úgyhogy ezt most így nem részletezném. Van a statisztika, itt középen mutatja az értékelésedet, hogy hány pontod van, ezek a nyertes csaták meg a sebzések után emelkednek, vagy csökkennek. Aztán itt írja a győzelmet, hogy a csatáidból hány százalékban volt győzelmed. Itt a csaták számát mutatja. Itt alul a találati arányt, hogy hányszor találtad el a tankot az összes csatáid alatt. Aztán itt van az átlagsebzésed, hogy mennyit szoktál sebezni. Itt van, hogy mennyi tapasztalatot kapsz átlagosan. Itt meg, hogy ugye, hogy mennyi volt a legtöbb, amennyit egy csatában elpusztítottál, meg a tapasztalat, amit egy csatában maximálisan kaptál, itt pedig a mesterjelvények. Vannak az értékes kitüntetések, ezek ebbe a piros sávba fognak nektek mindig megjelenni, hogyha valamit ügyesen csináltok. Aztán vannak ezek a következő kitüntetések, amiket itt ír, hogy mit kell még hozzá megcsinálnod, mert már közel vagy ehhez a kitüntetéshez. Ugye itt vannak a kitüntetések, itt végig lehet menni, el lehet őket olvasni. És ugye van a statisztikád, itt ugyanazt írja, mint a jelentésnél szinte. És vannak a járművek, itt pedig, hogy milyen járműveid vannak. És mondjuk, hogyha rákattintasz egy járműre, mondjuk az IS-3-ra, akkor itt kiírja, hogy hány csatád volt vele, milyen eredményeket értél el, stb. Úgyhogy ezeket is itt végig lehet nézni. És utána van a fejlesztés. Na ez az, ami fontos. Itt vannak, hogy milyen tankokat tudsz kifejleszteni. És ugye a cél az az, hogy 10-es tankjaid legyenek. Itt több ág fele tudsz menni. Például most a kínai ágba vagyok, de van még francia, német, van amerikai, angol, japán, meg szovjet. És akkor itt, hogyha mondjuk még nincs kifejlesztve nekem a 10-es IS-7, és hogyha itt csak így rámész arra az ikonkára, akkor itt megmutatja, hogy még mennyi kell a következő tankhoz. És van a barak, itt meg mikor eladsz egy tankot, akkor itt kiírja, hogy barakba küldöd-e a legénységet, vagy feloszlatod. És mondjuk a barakba küldöd, akkor itt lesznek a legénységek, és ezt majd át tudod rakni egy új tankba legénységnek, hogy ne kelljen előről elkezdeni kifejleszteni, de ezt majd később megmutatom. Meg lehet tankokat is barakba küldeni, de annak nem sok értelme van. És még mit hagytam ki? Ja persze, igen, itt van, hogy szerviz, ugye rögtön itt van a tank alatt, hogy szerviz. Erre rámentek, akkor itt, hogyha automatikus javításra, meg automatikus feltöltésre állítjátok,
akkor itt nem kell minden csata után javításra mennetek, mert automatikusan megjavítja, meg feltölti lőszerrel. Itt alatta pedig be tudjátok állítani, hogy mennyi lőszert szeretnétek a tankotokba. És itt meg ilyen különböző felszereléseket lehet vásárolni, de majd ezt is megmutatom. És van a megjelenés, itt meg, hogyha itt ki lehet választani, hogy milyen pályán, hogyha sivatagosba, nyáriba vagy télibe mentek, akkor hogy milyen festése legyen a tanknak, és akkor ugye itt fölötte rá lehet menni, hogy 7 napra szóljon, 30 napra vagy véglegesen, de a végleges az aranyba kerül, amit ugye meg kell vennetek, úgyhogy én ilyen 30 vagy 7 napra szoktam, attól függ mennyi szabad kreditem van. És van a embléma, itt ilyen jelképeket tudtok kiválasztani a tankotok oldalára, meg zászlókat, ez szintúgy lehet 7, 30 meg véglegesen beállítani, de ezt ugyanúgy 30 vagy 7 napra ajánlom, de ezt ti döntitek el. Meg vannak a feliratok, de én olyanokat nem szoktam tenni, de szerintem ennek nem sok értelme van. Hát nagyjából ennyi lett volna most. Ja igen, még nem, még itt van, hogy küldetések és események. Hogyha erre itt rámentek, akkor itt leírja, hogy milyen küldetések vannak most. Például, hogy újévi kedvezmények második rész, és akkor itt kiírja, hogy ezekkel a tankokkal kell menni, vagy meg kell vásárolni. És hogyha legörgetitek teljesen, akkor meg elvileg itt kiírja, hogy majd milyen jutalmat kaptok, hogyha ezt végigviszitek, és hogy fölül a jelenlegi mellett van egy olyan rész, hogy következő. Ez majd az lesz, ami mondjuk holnap vagy holnap után fog érvényes lenni, az az új küldetés, de most jelenleg itt nincsen. Itt ennyi, és még van az oktatócsata, amivel hogyha kezdő vagy is, elsőnek játszol, belépsz, azt ugye automatikusan meg kell csinálnod. Vagy ha nyomsz egy eszképet, és rámész, hogy beállítások, akkor itt be tudod állítani a dolgokat. Na még ez fontos, például itt van egy chat, és sértő szavak, cenzúrázása az üzenetekbe, tehát eltakarja például azt, hogy fuck you, vagy ilyesmi. Szemételrejtés, ezeket itt mind be lehet állítani. Járműszintek megjelenni, ezt is itt végig. Aztán van a grafika, itt grafika minőségét, itt a grafika minőségét azt úgy állítsátok be, hogy ugye tudjátok milyen terhelőképességű a gépetek, és ahhoz viszonyítsátok, mert nekem például a maximum minőséget nem engedi, mert automatikusan kidob a játékból, úgyhogy ezt így, meg a monitort is állítsátok be. Hangerő, itt tudjátok állítani, hogy az effektek, a járművek, az effektek például, hogyha kidől egy fa, akkor milyen erős hangereje legyen, meg ilyenek. Itt be tudjátok állítani a hangüzeneteknél, hogy normál legyen vagy nemzetközi. Hogyha nemzetközire rakjátok, akkor például a szovjet tankoknál szovjetül beszél. Aztán van az irányítás, itt azt lehet beállítani, hogy melyik gombokkal irányítsd a tankot, de én ezt nem ajánlom átállítani, mert nem úgy áll meg minden, úgyhogy, de ezt ti döntitek el. Aztán van a hajszálkereszt, itt szintén be tudjátok állítani, hogy milyen kereszt legyen, hogy kör alakú, mutassa, hogy mennyi töltésidő van, stb. Ezt mind be lehet állítani. Meg van a jelölő, ezt szintén be lehet állítani, hogy a tankoknál százalékba kiírja, hogy hány százalék életereje van, a nevét kiírja, a tank nevét, meg hogy hanyas szintű, ezt mind be lehet itt állítani, ezt olvassátok el. Na most már tényleg ennyi lett volna a videó egyelőre, köszönöm, hogy megnéztétek, és hogyha tetszik, akkor lájkoljátok. Köszönöm, sziasztok!